Ahogy! Üdvözöllek a Sevatos Krokinot csatornán. A Krokinot tippek kezdőknek mostani epizódjában nem technikai, hanem inkább taktikai tanáccsal fogok szolgálni. Nevezetesen azzal, hogy ha teheted, mindig választ az egyszerűbb lövést. Az egyszerűbb lövés lehet úgy, hogy egy korongot az egyszerűbb módon eltalálni, vagy több korong közül, ami célpont lenne és az ellenfél részéről a táblámban, az egyszerűbben kontaktálni, a könnyebb lövést végrehajtani. A legjobb krokinot játékosokat nem csak azt különbözteti meg a kevésbé eredményesektől, hogy a legnehezebb ütéseket bevállalják és akár ki is tudják hitelezni, hanem az is, hogy a könnyűeket, az egyszerűbbeknek tűnőket stabilan minden szituációban meg tudják oldani. A szemléltetés végén természetesen bemutatok pár esetet, ezek bőven nem fedik az összes lehetőséget, csak szeretném megmutatni, hogy milyen szituációkban akár többféleképpen is lehetne kontaktálni egy korongot. Ha mondjuk a fekete korong itt található, közel a lyukhoz, relatíve közel a lyukhoz, az adott játékos szóval következik, akár ebből az irányból megpróbálhatná kiütni, és akkor az ő korongja valahol a lyuk közelében maradhat, megpróbálkozhat ebből az irányból is kiütni, akkor eléggé ezen az oldalt kell eltalálni, hogy az arra fel elmenjen. Ez már is egy nehezebb szögben lévő, nem annyira egyenesen könnyű rálátású pöckölés. Vagy megpróbálkozhat akár azzal is a játékos, hogy megpróbál erről korongról bepattanni, akkor valószínűleg a fekete korong tovább fog menni, és erről az ütközőről fog valamerre tovább pattanni. Az adott játékosnak kell kitalálni, abban a szituációban neki hogyan áll és mi lenne fontos, abban az esetben, hogy az adott játékos minimális előnyben van, én is ebben az esetben leginkább csak kiütné az ellenfél korongját. Van olyan szituáció, amikor jó lenne egyszerre kiütni az ellenfél korongját és 20-as is ütni, amikor ugye hozzánk képest a lyukon túl van, de elég közel egy picit fedik csak a lyukat az ellenfél korongja, akkor ugye, hogyha egyenesen megütjük, akkor nagy valószínűség ez a korong arra felé fog elpattanni, és lehet, hogy nem megy be. Ha elég erősen ütjük, lehet, hogy az el fog pattanni és kimegy, de akkor lehet, hogy a mi korongunk nem fog beesni a lyukba. Én most megpróbálkozok a teljes kiütéssel, és nagyon rosszul sikerült, el lehető legrosszabbul sikerült. Ugyanezt a szituációt, ha csak biztosan arra mentem volna, hogy én megelégszem azzal, hogy beütöm a 20-ast, és nem akarok erőset ütni. Akkor bár nem ütöttem itt teljesen az ellenfél korongját, de az enyém esik be, nem pedig az övé. Természetesen lehetnek olyan szituációk, amikor az ellenfélnek több korongja van össze-vissza valahol a táblán, és nekem ugye csak minimum egyel kontaktálnom kell az én pöszkölésemet követően, megpróbálkozhatnék kiütni azt, lehetséges, hogy elakadna abban a pöcögben, megpróbáltam kiütni ezt, mind a kettő 15 pontot érje el az a kettő korong. Az tűnik a könnyebb célpontnak, mert ezt ebből az irányból is, meg valamilyen ebből az irányból is egy nagyon picit belóghat az a pöcög, és ebben a szituációban én azt a korongot céloznám, és könnyűszerrel ki is ütöm. Csak most bemutatom, megpróbálnék arra rámenni egyenes kiütéssel. Ez is kivitelezhető, azonban ha most megnézzük, elég könnyű szituációt, vagy azt mondom, könnyű szituációt, mindegy üthető szituációt hagytam a másik félnek, és akkor ő arról oda pattanhat. Igazából mindegy milyen szinten van, ha könnyebb pöszkölést választasz, akkor valószínűleg nagyobb eséllyel fog az sikerülni, és hogyha sokat játszol, akár versenyzel nap, vagy hosszú játék délután, vagy este tartotok, minél egyszerűbb pöszköléseket választasz, egyrészt annál több sikerélményed lehet, másrészt annál inkább könnyebb dolgod lesz hosszú távon, annál kevésbé megterhelő, nem kell mindig a nehezebb szituációkra rákészülni, gondolkozni. Ilyen szempontból én azt mondom, hogy ha teheted, válaszd inkább az egyszerűt. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!